Látjátok, hogy e felé mozdul el a világ, és akkor ebben a pozícióban is ezek a változások bekövetkeznek. Abszolút ezt látjuk, sőt azt gondolom, hogy ez már korábban is azoknál a projekteknél, amik akár 10 évvel ezelőtt indultak is, nyomon követhető, hogy melyek voltak sikeresek és melyek nem. És nagyon sok nagy projektet láttam én, de mondjuk most az ügyfél megnevezése nélkül egy olyan 10 évvel ezelőtt egy korábbi munkahelyemen találkoztam egy hatalmas ügyfélnél, egy hatalmas projekttel, ahol mind az ügyfélnek volt egy saját szervezete, aki az ügyfél üzletét értő üzletemberekből állt, akik értették az informatikát, és ezt a szállítói oldal a projektszervezeten kívül még megtámogatta egy olyan szervezettel, aki a szállított és a szállító technológiáját, rendszerét ismerte nagyon jól, de gazdasági affinitása volt. Ez egy ilyen óriás projektnél gyakorlatilag 30-40 embert jelentett mind a két oldalon összetéve, és az ő feladatuk csak az volt, hogy a valódi üzleti elvárások és aztán a végén a megvalósítás, informatikai megvalósítás között kvázi egy hidat képezzenek, és elkerüljék azt, hogy félrebeszél mindenki, és nem értjük egymás szavát, és ezért olyan megoldások születnek, amelyek nem azt célozzák, ami az eredeti kitűzött cél volt, hanem valamilyen irányba félrevisznek. Tehát nagyon fontos az, természetesen nem minden nagy projektnél, vagy nem minden projektnél kell 30 ember arra, hogy fordítson az informatika és az üzlet között. És tolmácsoljon, így van. De azt gondolom, hogy ez egy olyan funkció, olyan szerep, amely minden üzleti célok mentén megvalósuló projektnél elengedhetetlen ma már. És ez tulajdonképpen szélsőséges formában jelentkezik akkor, ha maga az informatikai tevékenység ki van szervezve, tehát valamilyen outsourcing modellben, és akkor ott tényleg az informatikai vezető, akinek adott esetben csak egy szűkebb apparátusa van, valóban a vevői oldalt, a felhasználói oldalt kell, hogy képviselje, ugye a külső szolgáltatóval szemben. Ezen a piacon egyébként éreztek változásokat? Tehát ezt az outsourcing piacot, ezt egy feltörekvő piacnak tartjátok? A válság esetleg hatást gyakorolt el? Én azt gondolom, hogy globális méretekben a válság erősítette az outsourcing lehetőségek megjelenését, illetve erősítette az üzleti modelleknek azon oldalát, amelyek az outsourcingot egy jó megoldásnak tartják. Magyarországon azért, hogyha üzleti lehetőségekben kellene ezt kimutatnom, azért elég nehéz dolgom lenne. Tehát nem nagyon látom, hogy Magyarországon a válság ideje alatt újonnan jöttek volna elő olyan méretű, olyan súlyú, nagyságrendű outsourcing üzletek, amelyek mondjuk hát ez a hatás az hosszú távú. Így van. Én is azt gondolom, de azért globális szinten biztos, hogy így van. Ugye nagy vállalatok, akik az outsourcingban, nearshoringban sokkal több lehetőséget látnak, részben azért, mert globálisak és könnyebben tudják mozgatni az erőforrásaikat. Ők azt gondolom, hogy alapvetően nagyobb fókuszt tettek erre, és elkezdték ezt kihasználni. De ugyanakkor azért a válság hozta az erősebb kontroll szükségességét is, tehát a command and control struktúrák megerősítését, és ez egy kicsit ellene hat az outsourcingnak sokszor. Tehát a kiszervezés egy picit ellene hat annak, hogy jobban akarom kontrollálni, hogy mit csinálok. És ez a két folyamat az, ami meghatározza a valós lehetőségeket. Sok helyen látom azt, hogy az ember azt gondolná, hogy inkább a kiszervezés felé megy egy vállalat, és meglepő módon pont inkább újra insourcolnak, mert egyszerűen úgy érzik, hogyha a saját direkt kontrolljuk alatt van a tevékenység, akkor egyrészt jobban látják, hogy mi történik, másrészt egy ilyen hirtelen változásnál, amikor a korábbi szerződésekre nem lehet tekintettel lenni, hiszen az alapvetően változik a PNL minden vállalatnál, durvább módszerekkel bele kell nyúlni, és igenis durvábban kell megvágni bizonyos tevékenységeket, mint amit mondjuk esetleg egy már meglévő outsourcing szerződés mondjuk 7-8 évre, akár 10 évre elővetített. Ebben valószínűleg az is benne van egyébként, hogy amit visszavesznek, az már nem ugyanaz, mint amit annak én kiszerveztek, meg közben valaki, hogyha egyébként ez egy jó szerződés volt, azokat a tevékenységeket rendbe hozta. Tehát ez olyan, mintha egy ilyen düledező házat adnék át, azt valaki szépen rendbe hozza, és amikor ez megtörtént, akkor visszaveszem, és akkor már transzparensebb, átláthatóbb, könnyebben kezelhető. Igen. Számos példát láttam erre. Jó magam is egyébként ezért tettem utolsó fejezetnek ebbe a könyvbe az outsourcingnak a témáját, és ez is nagyon bonyolult mindenféle gazdaságosági számításokra ad lehetőséget. Van ebben a könyvben egy olyan fejezet is egyébként, ami az üzleti intelligenciáról szól, és ott megjelenik tőletek Papp Attila társszerzőként, akivel együtt dolgoztam ezen a cikken. Én úgy tudom, hogy ez a terület az egyik legizgalmasabb, és hát a legtöbb reménykeltő terület az IQ-SYS-en belül. Így van? Így van, abszolút így van. Meggyőződésünk, hogy az üzleti intelligencia már ma is, de a jövőben egyre komolyabb jelentőséggel fog bírni minden gazdálkodó vállalatnál. Ugye az üzleti intelligenciának a fejlődését azt gondolom manapság azért 4 fő ilyen alappillér támogatja. Az egyik az adatrobbanás. Könnyen belátható, hogy
mára ugye az informatika talán kamaszkorában, de mindenképpen a fejlődési stádiumának egy ilyen érettség felé mozduló szakaszában van. Az elmúlt években rengeteg adat keletkezett, amely sokszor céltalanul, egyszerűen csak a rendszerek bevezetésével automatikusan keletkezett. Mára ezek az adatok már egy olyan statisztikai mennyiséget adnak ki, amiből igenis lehet valós következtetéseket levonni. Ez nagyon fontos, és rávilágít arra, hogy az analitikus tudomány, az analitika, amit az emberek felhasználnak ahhoz, hogy ezekből az adatokból döntés vagy információt szerezzenek, és ezen keresztül döntéseket hozzanak, ez nagyon fontos, és ennek a vizsgálata, ezzel való foglalkozás, ezzel való törődés az egy kiemelt feladat, hiszen alapvetően meghatározza a jövőnket, hogy a múltból mit tanultunk, és erre nagyon jó az üzenet. Ez nem csak a múltból, hanem ezek egyre inkább ilyen real-time adatok, tehát lehet látni, hát ugye ilyeneket lehet olvasni, hogy vannak már olyan rendszerek, amelyek azt követik, hogy az emberek a mobiltelefonjukat éppen hol használják, vagy éppen hol sétálnak, és akkor ez a marketingeseknek egy fontos üzenet, hogy figyelj, x számú ember elindult ebbe az irányba, éppen annál a saroknál tartanak, és akkor nekik lehet valamit üzenni. Úgyhogy ez egy, ha úgy tetszik, egy közös fejezet volt, és ennek nyilván megvan az oka is, és nagyon örülök, hogy együtt lehetett dolgozni. Na most átnézve ezt a könyvet, megismerve ezt a könyvet, volt esetleg olyan érzésed, hogy jó lenne ezt valamivel kibővíteni, valamit még hozzáírni? Van benne x számú fejezet, hogy az x+1 az esetleg mi lehet? Igen, ezek gondolkodtam. Én azt gondolom, hogyha én egy plusz fejezetet tennék hozzá, akkor azt valahogy a kockázatelemzés köré csoportosítanám, kiemelve ezt egy külön fejezetbe. Mert hiszen nem csak a gazdaságossági vizsgálatok, illetve a gazdaságossági vizsgálatokon keresztül rengeteg információhoz jutunk, de alapvetően az, hogy egy döntésünk mögött milyen kockázatok vannak, tehát hogyha az információk, az adatok, amik alapján döntést hoztunk, végül a piac megváltozik, vagy kiderül, hogy rossz információkra támaszkodtunk, rossz döntést hoztunk, akkor ennek milyen hatása lehet. És a válság különösen felerősítette ezt bennem, hiszen amíg korábban egy-egy kisebb bakit, vagy rosszul sikerült stratégiát a vállalat el tudott viselni, hiszen olyan pénzügyi helyzetben volt, hogy ezeket a tevékenységéből fakadóan el tudta viselni, sőt szükségesek voltak ahhoz, hogy pár igazán jó ötlet előbukkanjon. Ezek ma egy vállalatot sokkal jobban meg tudnak... kisebb a mozgástér talán. Kisebb a mozgástér. Egy hiba az végzetes lehet. Egy hiba az végzetes lehet. Igen, ez a megfogalmazás. Egy hiba az végzetes lehet, tehát mindenképpen módszertanilag és tudományosan kell vizsgálni azt, hogy esetleg azok a kockázatok, amelyek, hogyha nem a üzleti modell alapján történik a projekt megvalósulása, mit okozhatnak, és ezeknek milyen egyéb indirekt hatásai lehetnek a vállalatokra. Én azt gondolom, hogy ez az, amit a válság számomra megerősített, hogy ezzel többet kell foglalkozni. Tehát akkor ez lehetne a következő fejezet, amivel bővíteni kellene. Tibor, nagyon szépen köszönjük ezt a beszélgetést, köszönjük, hogy eljöttél, és remélem, hogy a jövőben még fogunk együtt. Nagyon szívesen, köszönöm szépen. Köszönjük szépen.